Sziasztok! Lássuk már, milyen tanács érkezik. Nézzük, hogy botokásza, kelyhekapródja, érmékásza. Micsoda indulási lapok ezek. Nekem így elsőre ebből az jön, hogy valami nagy erejű, rendkívüli változás indulhat el a mai nap. Még az is lehet, hogy észre sem vesszük, mert olyan pici lépéssel kezdődik ez a nagy változás, hogy fel sem tűnik a nap forgatagában. De hogy egy hosszú távra szóló és nagyon energikus, ez jön nekem most. És akkor most lássuk, hogy milyen kiegészítő jön még ehhez. Ezekhez milyen kiegészítést kapunk. A botokászához, a kelyhekapródjához, és az érmékászához. A botokászához kijött a női főszemély és a fa, a kelyhekapródjához a kasza és a hold, az érmékászához pedig a madarak és a kert. Ebből a lapokból nekem az jön most, hogy volt az életedben eddig olyan berögződés, ami megakadályozott téged érzéseidnek a őszinte megélésében, kimutatásában. Az is lehet, hogy ezek a berögződések, régi mintázatok, ezek nem teljesen voltál ennek tudatában. Csak úgy bizonyos helyzetekben mindig ugyanúgy reagáltál. Például, ha történt egy helyzet, akkor te mindig azt gondoltad, hogy húha, jobb, ha innen elfutok, és akkor hátrahagytál dolgokat, és menekültél. És ezt így nem is vetted észre, csak egy reflexzerű módon viselkedtél így. És ez az első ilyen tanács már az, hogy esetleg gondold végig, hogy volt-e valami ilyen eddig az életedben, nézd végig, hogy a nehéz szituációkban volt-e ilyen reflexzerű viselkedés, ami hát nem teljesen pozitív volt. Mert hogy a mai nap azért lehetőséget ad arra, hogy ezen változtassál, és ezt úgy alakítsd át, hogy valami apró kezdeményezéssé formáld. Az érmékászára kijött a madarak és a kert, és akkor ez kapcsolódik ahhoz nekem, hogy ha ezt valamilyen pozitív érzésé, még akármilyen picivé is tudod formálni azt a viselkedést, ahogyan eddig tetted, akkor azt nyugodtan elmondhatod a környezetednek, nyugodtan felvállalhatod, hogy hát eddig így viselkedtem, és rájöttem, hogy ez így nem teljesen korrekt, nem teljesen jó. És lehet, hogy nem a környezeteddel volt ez rossz, tehát nem feléjük volt ez rossz, hanem saját magad felé, és a mai nap akár egy ilyen is megesett veled, hogy ráébredsz arra, hogy eddig hogy viselkedtél, és hogy tudsz ezen változtatni, és ennek milyen pozitív hozadéka lesz a jövőben. És ez lehet, hogy ilyen nagyon erős impulzusszerűen fog ez a felismerés élni, például, hogy lehet, hogy látsz valakit hasonló helyzetben, és te kvázi kívülről látod magadat, hogy
én ugyanígy viselkedtem, én ugyanezt csináltam, és most látod, hogy téged ezen, vagy eddig hogyan láttak. És ez ösztönözhet arra, hogy változtassál ezen a régi berögződéseiden, és egy más minőség keljen életre benned. De mondom, ez lehetséges, hogy ez így ilyen hirtelen, egy pillanat alatt fog megtörténni, de nagyon mély ilyen is, nagyon stabil változást fog ez benned okozni. Különösen akkor, hogyha igaz ez rád, hogyha te nő vagy, mert ugye kijött a női főszemély, úgyhogy ez a nők esetében jelenthet nagyobb változást így a mai nap. Ha férfi néző vagy, akkor pedig a számodra legfontosabb nő életében tapasztalható meg egy ilyen változás, és az is lehet, hogy feléd irányulóan következik be nála ilyen pozitív előreindulás, aminek hosszú távon lesznek nagyon jó következményei, és mind az érmékásza, mind a fa azt jelöli számomra, hogy ez egy nagyon stabil, nagyon megalapozott új viselkedés, gondolkodás, érzelem megnyilvánulás lesz. Úgyhogy ma nekem ezek az információk, ezek az üzenetek érkeznek. Ebben gondolom, hogy lehetséges az, hogy a mai energiák támogatni fognak bennünket, mindenkit. A férfiak vagytok, akkor rátok is érvényesek ezek az energiák, csak mondjuk nektek az érzéseitekkel kapcsolatosan fog ez esetleg megnyilvánulni, mint női oldalatokkal. Ugye a férfiaknak az érzések azok nem annyira a mindennapjaik része, vagy nem olyan módon, ahogy egy nőnek. Úgyhogy nektek ez a női oldalatokban fognak ezek a változások bekövetkezni, amennyiben hajlandóak lesztek arra, hogy ezt be is engedjétek. Hát köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, minden jót kívánok, sziasztok!